Sziasztok! Nagyon örülök, hogy ennyien eljöttetek. Mi most röviden fogunk beszélni az amerikai istenekről és Neil Gaimanról. Itt mellettem Juhász Viktor, aki szerintem a legjobban ismeri Neil Gaimant itthon. Ezt nem tudom, így. Nem is fogom tudni elmondani. Szóval addig szerélettel megvettem. Egy-kettő. Nagyon jó. Az amerikai istenek ugye 2001-ben jelent meg először. Mit gondolsz, Viktor, az eltelt 10-11 év alatt hogy alakult? Mekkora lett ennek a regénynek a hatása? Több vonzata van. Az amerikai istenek szerintem leginkább Neil Gaiman szempontjából egy nagyon fontos könyv, mert ha lehet ezt így mondani, egy újabb szintre lőtte őt, mint szerző. Neil Gaimanről azt érdemes tudni, hogy ő már egy bizonyos Sandman című képregénynél a 90-es években egy underground superstar státuszt azért elért már, és ehhez képest az amerikai istenek őt pedig belőtte gyakorlatilag így az irodalmi rockstárság kategóriájába, lehet úgy fogalmazni. Ennek gyakorlatilag két vonzata van. Az egyik az, hogy maga az amerikai istenek az egy rendkívül sikeres könyv volt. Eszméletlen mennyiségű díjat gyűjtött be, már rögtön a megjelenés után, és aztán, ahogy ez lenni szokott, díjak azok generálnak újabb díjakat, és sikerkönyvek azok sikerkönyvek maradnak sokáig. De az amerikai istenek az egy jelenségé vált. Emellé pedig hozzátartozik az is, hogy 2001-ben Gaiman valami ilyesmit csinált, amit akkoriban nem nagyon sok szerző csinált még. Indított egy blogot, a neilgaiman.com-ot egyébként, ami 2001-ben még egy ilyen viszonylag szokatlan dolog volt így egy szerzőtől, amiben ő gyakorlatilag krónikáját akarta megadni annak, hogy készül egy könyv, hogy néz ki egy könyvbemutató, hogy hogyan halad az egész. És maga a könyv és a blog az valahogy együtt lett egy ilyen rendkívül népszerű dolog, de a kettő együtt dolgozott, ha szabad így fogalmazni. És én úgy gondolom, hogy ez mind a szerző életét, mind a könyv fogadtatását azért alapvetően megváltoztatta. Nem véletlen, hogy lett belőle egy évfordulós kiadás, nem tudom én hány kiadásnál jár, rengeteg nyelvre lefordították. Én úgy gondolom, hogy 10 évvel a megjelenés után ugyanolyan aktuális könyv ez, mint volt, ami egyébként szerintem kevés könyvben mondható el belőle. Be kell vallanom, hogy én Neil Gaimant itthon a te blogodon keresztül ismertem meg az Endless-en, és szerintem egyébként nagyon sokan így vannak ezzel. És emlékszem, hogy 5 évvel ezelőtt, amikor a Hellboy 2-t forgatták nálunk, akkor Neil Gaiman itt járt civilben. És gyakorlatilag te illetve ti le tudtatok szervezni egy dedikálást, ami emlékeim szerintem 2 nappal előtte tudtátok értesíteni az embereket, hogy ez történik, és nagyon sokan elmentek. Emlékszem rá, hogy a boltban, ahol ez meg volt rendezve, még a bejárat előtt is az utcán kígyóztak a sorok. Az lenne ezzel kapcsolatban a kérdésem, hogy te hogy emlékszel erre, milyen volt Gaimannel találkozni, milyen embernek találtad te őt? Ez egy teljesen spontán találkozó volt, mert én semmi más nem akartam, amikor kiderült, hogy Magyarországon forgat. Volt egy tartozásom felé, soha nem kapott magyar-amerikai isteneket, mert amit kapott volna, azt így valahol lenyelte valamelyik ország postája. És amikor kiderült, hogy Magyarországon van, akkor én felajánlottam neki, hogy szó szerint fussunk össze és adok egy példányt. Nagyjából ebből nőtte ki ez a dolog magát. És egy rendkívül barátságos, nagyon, még egyébként akárhány éve is él Amerikában, nagyon kedves brit úriember, iszonyú udvarias, nagyon barátságos, sztorizik. Akkor pont a temetőkönyvét írta egyébként, és akkor arról sztorizott, hogy pontosan mind dolgozik. Maga ez az egész találkozó pedig egy fél mondatból nőtte ki magát teljesen véletlenül, mert mivel ő ezt ismét visszatérve az ő blogjára, ő rendszeresen megoszt mindent a rajongóival, és hát leírta, hogy ő Magyarországon van a Hellboy 2 forgatásán civilben, és mint kiderült, nagyon sokan írtak neki, hogy ha már itt van Magyarországon, akkor biztos lesz valami találkozó vele.
ami abszolút nem állt szándékában, de amikor valahogy így nem is tudom, az e-mailek száma elérte a kritikus tömeget, akkor pont akkor találkoztunk, és megkérdezte, hogy nem elképzelhető az, hogy valahol ő találkozzon azokkal, akiket így ennyire rövid időt össze lehet szervezni. És ő volt a legjobban meglepő egyébként, hogy egy ilyen nagyon-nagyon záros határidővel lezajlott dedikálás olyan népszerű lett, hogy jól emlékszem, hogy este 11-kor még ő keményen ott így írt alá könyveket a boltban, ami, ha jól emlékszem arra, amit írt utána, ez neki talán az egyik legkellemesebb meglepetése volt, hiszen nem is tudta igazából, hogy milyen fogadtatását, akkor még az Agave nem kezdte el kiadni a könyveit, az Amerikai Istenek pedig már nem volt egy friss könyv, szerintem nem is nagyon lehetett már kapni. És nem is nagyon tudtak róla. És nem is nagyon tudtak róla, igen. Az Amerikai Istenek első kiadása az egy ilyen szép lassan elterjedő könyv volt. Hogy akkoriban megjelent, voltak már előtte Gaiman kiadások, az Elveszett proféciák és a Tükör és Füst az már megjelent, de egy kis kiadónál. Valahogy ez a kultkönyvek sajátja jutott neki. Őt úgy láttam nagyon-nagyon pozitívan meglepte az a tömeg, és ráadásul olyan tömeg, akik nem csak magyar kiadásokat, hanem komplett szemben kiadásokat hoztak, kupacokban. Teljesen, nem is tudom, feltárult egy ilyen Neil Gaiman rajongó szegmens, amit én sem tudtam, hogy létezik, meg ő sem egyébként. Most akkor beszélgessünk kicsit a könyvről is. Itt ülünk most, itt van a 10. évfordulós bővített kiadás. Mit jelent az, hogy bővített kiadás? A bővített kiadás alapvetően olyasmi ebben az esetben, mint amit a rendezők szoktak kihozni, egy ilyen rendezői vágás, rendezői kiadás. Ez az a verzió, ami a szerzőnek a szívéhez legközelebb álló. Minden benne van, amit annó terjedelmi okokból, szerkesztőkkel való húzavonák árán kiszedtek belőle, de ő szerette volna, ha ezek benne vannak. Az egyik nagyon látható jele az nyilvánvalóan ez, mint a DVD kiadáskon az extrák. Új előszó, 2 is van hozzá, utószó, kimaradt jelenet, kis esszé, tehát van egy ilyen járulékos plusz anyag mellé, amelyik nagyon érdekes, de főleg annak tükrében, hogy ő ezt már így a 10 évvel később írta, amikor teljesen máshogy látta ezt az egész könyvet. Magát a szöveget pedig, az angol verzió az 12 000 szóval hosszabb, a magyar verzió az szerintem olyan, hát azt mondanám, hogy másfél évvel hosszabb, mint a közel 10 évvel ezelőtti. Egy sokkal gömbölyűbb, hogy így fogalmazzak, sokkal összeszedettebb szöveg ez. Gyakorlatilag apróságokból áll össze. Nem lehet azt mondani, hogy nincs benne plusz egy fejezet, nincs benne plusz valahány oldal, meg hanem nagyon sok is apró dolog épül bele a szövegbe, ami szerintem teljesebbé teszi a történetet. Bizonyos jelenetek hosszabbak lettek, bizonyos szereplők szerintem így egy kicsit érthetőbbek. Nem feltűnőek a változtatások, de hogyha az ember elolvassa, akkor én úgy gondolom, hogy az angol verzió is egy teljesebb szöveg, sokkal inkább érződik rajta, hogy ez az, amit ő szeretett volna. Magyarul pedig hát egyértelműen benne van az, hogy plusz eltelt jó sok év. Én is átnéztem, még sok ember átnézte. Ha csak a szöveggondolást nézzük, akkor plusz sok fázis van benne. Tehát én úgy gondolom, hogy ez angolul is és magyarul is egy ilyen véglegesnek nevezhető kiadás, ha csak ki nem találja mondjuk 10 év múlva, hogy még beleír. Vagy ezek sem beleírások igazából, hanem a kivágott jelenetek visszapakolása. Nem arról van szó, hogy ő 10 év után előszedte a könyvet, és akkor egy ilyen kicsit George Lucas-os módszerrel így neki állt így belerakni még néhány dolgot. Ő csak olyan dolgokat, jeleneteket tett vissza, amik amúgy is benne voltak, csak az első kiadás idején meggyőzték arról, hogy ezeket vegye ki, illetve hát itt számít az, hogy mennyire sikeres egy könyv. Ott még szerintem nem bíztak benne annyira, most pedig már tudták, hogy belefér ez, amit ő bele akar tenni. Említetted korábban, hogy az egyik új előszót 10 évvel később írta ez a könyvhöz.
itt jut nekem eszembe az, hogy te is azért, hát mennyi, 9-10 évvel később ültél le újra fordítani. Milyen érzés volt újra fordítani, újra elővenni ezt a könyvet? Nagyon furcsa. Egyrészt egy kicsit ilyen időutazás ez mindig, mert azért 9 év egy fordítás esetében azért sok idő. Másrészt pedig számomra is meglepő módon én nagyon kritikus vagyok a saját munkámmal kapcsolatban, és az Amerikai Istenek ezen a kritikus szűrőn így átment, aminek én nagyon örültem, hogy utólag is, kicsit féltem tőle, bevallom, de nagyon könnyű volt visszazökkenni, nagyon könnyű volt felvenni a hangot, nagyon könnyű volt megtalálni a szereplők beszédstílusát, kellemes volt, kicsit olyan volt, mint visszatérni egy ilyen, nem is tudom, régi nyaralóhelyre, amikor az ember jól érezte magát. Én nagyon szerettem fordítani az Amerikai Isteneket már 9 évvel ezelőtt is. Nagyon boldog vagyok, hogy ismét visszatérhettem ide, mert ugyanolyan szórakoztató volt most is. És mondjuk, aki nem olvasta a könyvnek az első kiadását, hanem ez lesz az első, amit el fog olvasni, annak szerinted nyújthat-e relevánsan más vagy újszerű élményt ez a bővített kiadás az első kiadáshoz képest? Én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon más nem lesz, hiszen Gaiman nem akarta újraírni. Szerintem ez olyasmi élmény lehet, ahogy én ezt elképzelem, mint amikor mondjuk nézőként először látsz egy olyan filmet, amit a rendezője felújított, rendbe rakta a színeket egy kicsit, valahogy meghúzta egy jelenetben a vágást, és a többi, a hangot újra keverték, egy ilyen sokkal komplettebb élmény szerintem, de én úgy gondolom, hogy ez a mostani kiadás annak, aki nem ismeri a 9 évvel ezelőtti magyar kiadást, ez egy teljesen kerek egész, annak pedig, aki esetleg olvasta az első kiadást, annak egy kerekebb, egészebb változat. Én így gondolom. És Neil Gaiman tavaly nyilatkozta, jól emlékszem talán a Guardiannek, hogy ő úgy írta meg az Amerikai Isteneket, hogy adott esetben, hogyha kedve van újra elővenni ezt a könyvet, akkor készülhet folytatása, esetleg trilógiává is bővülhet. És azért az Amerikai Istenekhez, ha közvetlen folytatás nem is készül, de ha jól tudom, rövidebb novella született, hogyha mégis úgy hozná a sors, hogy Gaiman ír egy folytatást. Tudom, hogy nehéz ilyet kérdezni, de te hogy tudnád elképzelni, hogy nézhet ki egy ilyen folytatás? Mit várnál tőle? Előjáróban annyit, hogy nagyon valószínű, hogy lesz folytatás egyébként, mert tavaly az HBO megvette a megfilmesítési jogokat, és nagyon úgy néz ki, már mennyire ezt egy tévés produkciónál biztosan lehet mondani, hogy lesz belőle tévésorozat, és ráadásul az első évad ezt a könyvet fogja felölelni. Gaiman már tavaly is azt mondta, hogy ha lesz egy második évad, akkor az a második könyvet fogja felölelni, és hát akkor adódott az, hogy megkérdezték, hogy lesz második könyv, és azt mondta, hogy igen, lesz, mindenképpen szeretné, mindig is úgy tervezte, hogy vissza fog térni ezekhez a szereplőkhöz. Ugye ennek az egyik ékes példája az a, magyarul nem tudom mi a címe, a Monarch of Glen, ami a Törékeny Holmik című szintén nálatok megjelent novellás kötetben benne van, ami a főhősnek pár hónappal, talán egy évvel később veszi fel a történetének a fonalát. Én úgy gondolom, hogy nagyon nehéz megmondani, hogy milyen irányba fog elindulni. Én azt tippelem, hogy megint egy utazós regény lesz, mert az Amerikai Istenek azért egy utazós regény. Viszont, hát, egy utazós regényből bármi kijöhet. Ha csak azt nézzük, hogy mennyi helyre nem megy el a főhősünk az első részben, akkor rengeteg lehetőség van. Ha azt nézzük, hogy mennyi konfliktust hagy maga mögött, akkor szintén nehéz megjósolni. Én bízom Neil Gaimanben, és úgy gondolom, hogy meg tud lepni. Én szeretném, hogy meglepni. Egyáltalán szeretném, hogy írna egy második részt. És ha ír egy második részt, akkor lepjen meg.